Asterix 12 próbája. A forgatókönyvet Pierre Csernia közreműködésével René Goscinny és Albert Uderzo írta. Zene Gérard Calvi. Rendezte René Goscinny és Albert Uderzo. Krisztus születése előtt 50-ben Galliát áthatolhatatlan erdőségek borították, melyekben fenséges csönd honolt. Kizárólag a madarak... Hé! Kérem szépen, én azt mondtam, Krisztus születése előtt 50-ben. Köszönöm, így már mindjárt más. Tehát Krisztus születése előtt 50-ben Galliát áthatolhatatlan erdőségek borították, melyekben fenséges csönd honolt. Julius Cézárnak kemény harcok árán ugyan, de sikerült meghódítani a Galliát, hogy rányomja a római civilizáció diadalmas bélyegét. Igen, Krisztus születése előtt 50-ben a rómaiak birtokolták Gallia egész területét. Az egészet? Nem. Mivel valamerre Armoricában egy kis falvacska még mindig ellenáll a hódítókkal szemben. Egy kis falvacska, amelyet a rómaiak erődrendszere vesz körül. Ennek a falunak a lakói, tehát egyáltalán szükséges még bemutatnom hőseinket. Van valaki, aki még nem ismeri őket? Rendben. Jól van, rendben, letehetik a kezüket. Kérem, tegyék le a kezüket. Be fogom mutatni önöket egymásnak. Ez a hatalmas kunyhó a falu rettenthetetlen vezérének, Abraracursixnak a lakóhelye. Mimim! De hát Mimim, tudod jól, hogy engem kellene vinniük a pajzson. Elvégre mégiscsak én vagyok a főnök. El kell mennem vásárolni, majd aztán visszakapod a pajzsodat. Addig is csinálj egy kis rendet a lakásban. Már egy vaddisznó se tenné be a lábát. Ti pedig szedjétek a lábatokat! Ez itt Assuranturix, a dalnok. Sajnos zenei tehetségét nem mindig tudják értékelni, sőt, néha finom árnyalatokkal teletűzdelve tiltakoznak ellene. Itt pedig éppen Idefix közeleg, a falu kis üdvöskéje. Obelixnek, a kavics kihordónak nagy haverja. Hozd vissza szépen Idefix, drága kutyuskám, hozd vissza. Beidomítom őt a kavics kihordásra, Asterix, így majd tud nekem segíteni a munkámban. Tudod, Obelix, nem azért, mint a kétségbe vonnám Idefix magas értelmi színvonalát, de néha felmerül bennem, nem túl kicsi ő ehhez a munkához. Akit most hallottak beszélni oly nagy bölcsességgel, az nem más, mint Asterix, a falu legjobb harcosa. A híres Asterix, akinek a kalandjai világszerte ismertek. Salute! Guten Tag! Hello! Hi! Sayonara! I just... Kopulaka! Arrivederci! Kukurikó! Most bizonyára felmerül a kérdés önökben, miként lehetséges, hogy ez a maréknyi harcos még mindig képes ellenállni a nagyerejű római betolakodókkal szemben. Nos, hát ez annak a varázserejű csodaszernek köszönhető, amelyet Panoramix, a varázsló készít, és amely emberfölötti erőt ad annak, aki abban a szerencsében részesül, hogy ihat belőle.
Nem, Obelix, te nem kapsz. A csodaszer hatása nálad folytonosan fennáll. Tudod nagyon jól, hogy beleestél a fazékba, amikor kicsi voltál. Hogy beleestél a fazékba, mikor kicsi voltál? Beleestél? Nézzétek, a rómaiak! Centurió, milyen jó még egyszer megtámadni őket. Nagyon jól tudja, mi fog történni velük. Ezek az alakok nem emberi lények. Lehetséges, de Julius Cézártól ezt a parancsot kaptam. Ki tudja, talán most az egyszer minden másképpen lesz. Figyeljétek a kaput! Engedjétek őket át nekem! Négyzetet formálni! Nomádok! Mit is várhatnánk tőlük? Ezek vademberek. Álljatok be katonának, nem fogjátok megvárni, azt mondták nekünk. Ez sem sokban különbözött a korábbiaktól. Egyet értünk? Nem, azt nem lehet ráfogni. Mondanék én önnek egy örök közmondást. Post equitem sedet atra cura. Igen. Ezek a latinból is holt nyelvet fognak csinálni, ha Julius Cézár továbbra is azt akarja, hogy harcoljunk ellenük. Nem emberi lények ezek az alakok, Centúrió. Én mondom. Igazad van. Nem emberi lények. Egyszerű halandók nem tudnának ellenállni a római légiónak. Ugyan, hogy is tudnának? Ezek szerint istenek. Az istenek ellen pedig nem lehet harcolni. Megyek is Rómába, hogy elmondjam Cézárnak. Az istenek ellenünk vannak. Még hogy istenek? Ez a néhány teljesen őrült tökfilkó szerinted Isten? Ezen csak kacagni tudok. De hát Cézár, azt azért mégiscsak el kell ismerni, hogy ezek a tökfilkók sakban tartják az erőidet? Éppen ezért azon a véleményen vagyok, hogy végre ideje lenne reálisan mérlegelni a helyzetet. Ha az istenek ellenünk vannak, mi elvesztünk. Miközben megpróbálom logikusan összeszedni az érveimet. Ha egészen tárgyilagos akarok lenni, mégiscsak a következő végkövetkeztetésre jutok, semmit sem tehetünk az istenek ellenében. Tegyük fel, hogy legjobb esetben csak félistenekkel állunk szemben. Nos, hát még akkor is teljesen kilátástalan a helyzet. Ugyan? Vegyünk csak egy példát. Herkulest. Harcba mert szállni bárki is Herkules. Herkulessel? Istenek? Félistenek? Majd én bebizonyítom nektek, óti kishitű tanácsosok, hogy ezek az ostoba fajankok igenis halandók, méghozzá nagyon is halandók. Brutus, ne játsz már azzal a késsel, a végén még megsebzel valakit. De miképpen fogod bebizonyítani nekünk, hogy ezek a gallok nem istenek, ó Cézár? Személyesen fogom felkeresni őket, és néhány olyan próbát tűzök ki eléjük, amelyeket csak az istenek tudnának végrehajtani. Ha ezek valóban istenek, fejet hajtok előttük. De ha közönséges emberek, nem többek, csak egyszerű halandók, esküszöm, meg fognak ismerkedni Cézár haragjával. Jupiterre mondom, jól jegyezzétek meg, a cirkusz oroszlányainak hasában fogják égezni. Készítsenek elő nekem egy kocsit, és kíséretet. Azt hiszem, csöngettek, Mimin. Megnéznéd, drágám, ki az? Főnök, Julius Cézár a falu kapujában áll, és beszélni akar veled. Julius Cézár? Az a Julius Cézár? Személyesen. Gyorsan, egy törülközőt a lábamnak. Kérem a cipőmet. Mindenki gyűjts össze, Asterix. Azonnal álljon elő a pajzsom. Jól van, nyugi, jövünk már. Engedjétek át nekem őket. Csak bízzátok rám a melót. Nyugalom, Obelix, engedd szóhoz jutni a főnököt. Áve, falu nagyura. Üdv neked is, Julius. Mi szél hozott erre? Egy ajánlatot akarok tenni neked. Az ellenállás, amit tanúsítasz, árnyékot ved a dicsőségemre. Rómában már kezdenek gúnyolódni rajtam. Egyesek azt beszélik, hogy egy maréknyi őrült képes sakban tartani a légióimat. Jobb lesz, ha nem pibaszkodsz. Tudat visszamerülás. De mások szerint ti istenek vagytok. Istenek? Istenek? Istenek! Ha tényleg ez a helyzet, akkor elismerem, hogy legyőztetek.
De ha közönséges emberek vagytok, nektek kell fejet hajtanotok hatalmam előtt, és törvényeimet elfogadni. És mire gondoltál? Hogy bizonyítsuk be neked a komály is én, hogy mi istenek vagyunk? Hallottatok valaha is beszélni Herkulesről? Herkules mínusz az amfora kereskedő? Nem. Herkulesről, az Istenről. 12 feladatot hajtott végre, amelyek belépőül szolgáltak neki az Olimposzra. Az istenek ezek után befogadták őt maguk közé. 12 feladatot, és miféle feladatot? Megfojtotta a némeai oroszlánt, megölte a lernai hüdrát, elevenen fogta el az erümantoszi vatkont, futásban utolérte az érzlábú kerüneiai szarvast, íjával lelőtte a sztümfalisz mocsár érzcsőrű madarait, legyőzte a krétai bikát, megölte Diomedész, győzedelmeskedett az amazonok felett, kihordta egy nap alatt a trágyát Augiász istálójából, lelőtte Gerionészt, ellopta az aranyalmákat a Hesperidák kertjéből, és végül kiszabadította Thézeuszt az alvilágból. És csak akkor hiszed el róluk, hogy istenek vagyunk, ha ezt a sok marhaságot végigcsináljuk? Ugyan dehogy, és ez az egész egy kisé már divatja múlt. Tanácsosaimmal vadonatúj próbatételeket eszeltünk ki nektek. Csak istenek hajthatják végre ezeket a próbákat. Járjatok sikerrel, és leteszem a fegyvert a lábatok elé. De ha csak egyetlen egyet is elhibáztok, nektek kell behódolnatok. Megegyeztünk? De még mennyire, hogy megegyeztünk? Jól van. A feladatok Rómáig kísérnek benneteket. Caius Pupus! Caius Pupus bízom meg, hogy kalauzoljon benneteket és ellenőrizze a próbák szabályos menetét. Ő az egyik bizalmi emberem. A tisztesség mintaképe. Szóval, amennyiben sikerrel jártok, Róma behódol nektek. De ha csak egyetlen egy próbát is elhibáztok, Róma rabszolgái lesztek, ezt garantálom! Jól vannak, megértettük. Ámen. Neked is. Ti szegény bolondok. Valóban azt hiszitek, hogy Cézár fejet hajt előttetek, és ti lesztek Róma urai? Bennem is fölmerült már, hogy talán egy kissé túlzott az önbizalmunk. Nyugalom, a csodaszeret majd segít nekünk a bölcsek bölcse. Nagyszerűen fogunk mulatni, hála Tutatisznak. Nagyszerűen fogunk mulatni. Rendben. Asterix, te vagy közülünk a legagyafurtabb, te pedig Obelix a legerősebb. Ti vagytok tehát az egyedüliek, akik győzelmet arathatnak. Bár csak Tutatis is így akarná. Itt van egy varázs erejű csodaszerrel teli kulacs, Asterix. Használd fel okosan. Szükséged lesz rá? Nagyon nagy szükséged lesz rá. No, mi lesz már? Indulhatunk. Indulhatunk! Jó van, ilyen. Különös, hogy a dalnokunknak nem támad kedve énekelni nekünk valamit. Kezdjük. Legyenek szívesek, kövessenek az első próbatételhez. Ez itt Mérinos, maratonból érkezett. Mindenkit legyőzött az olimpiai játékokon, sebesebben futalónál, sőt sebesebben, mint a szélfúvás vihar idején. Egyiküknek le kell győznie futásban. Próbáld meg te, Asterix, te gyorsabb vagy, mint én. Sőt, gyorsabb vagy, mint a lófúvás vihar idején. Helyes. Mi az erdő másik oldalán fogjuk várni önöket a célvonalnál. Akkor indulhatnak, ha a homokorában már teljesen lefolytak a szemek a másik oldalra. Szóval, haverom, te egy olimpiai bajnok vagy? Ez bizony nagyon érdekes. Mi is szoktunk versenyeket rendezni a falunkban. De természetesen, mivel mindannyian iszunk a csodaszerből, nem valami izgalmasak. De figyelsz, amikor hozzád beszélek. Nos, ott tartottam, hogy nem valami izgalmasak, mivel mindenki egyszerre ér célba, és így a győztes ki kell sorsolni. Megedzem, nekem nem kell innom a csodaszerből ahhoz, hogy jól fussak. Én mindig is nagyon gyors voltam futásban. Szó mi szó. Nem vagy valami túlbeszédes, ami azt illeti. Várj meg! Azt hiszem, mégiscsak iszom egy kortyot a csodaszerből. Elvégre a falunk jövője forog kockán. Öregem, gratulálok az indításodhoz. Csak nem sikerült meglepetést szerezned. Egy kicsit
hosszabban elidőztem az erdőben, mert tudod, gombáztam. Látod? Nagyon szeretek virágot is szedni. Nézd meg, milyen csodálatosak! Hatszi! Hé, figyelj csak ide! Ha szereted az almát, én ismerek egy helyet, ahol nagyon finom terem. Milyen különös. A futás kimondottan szebbé tette a profilját. Azt hiszem, ezzel az első próbát sikeresnek könyvelhetjük el. Térjünk át a következő feladatra. Jó. Kermesz a perzsa. A legcsodálatosabb gerelyhajító, akit a föld valaha is a hátán hordott. Gereje átszeli a tengereket és az óceánokat. A második feladatuk messzebbre hajítani a gerelyt, mint Kermesz. Háború! Az ellenség hadat üzent! Ezt most hadd csináljam én, Asterix. Ha akarod, de jó erősen lódítsd meg, a lehető legerősebben. Bízz csak rám nyugodtan. Húha! Ez a próba is sikerült. Térjünk át a következőre. Meg kell mérkőzniük Cilindrikkel, a némettel. Soha egyetlen birkózó, egyetlen gladiátor sem tudta legyőzni. Cilindrik, a német azon az ajtón fog bejönni, itt várják meg. Nézd csak az ajtó méretét! Jó nagy darab lehet ez a német. Ó, minél dagadtabbak, annál jobban szeretem őket. Ez lenne az a félelmetes germán. De hát ez egyáltalán nem is olyan nagy darab. Én a szép nagyokat szeretem. Mi lenne, ha adnánk neki egy kortyot a csodaszerből, Asterix? Hát, Jó napot! A két úr közül melyik akarja kezdeni? Vagy talán mind a ketten egyszerre? Hagyd majd én elintézem, igyekszem hamar befejezni, és már is áttérhetünk a következő próbára. de azért légy óvatos. Biztosan van valami trükkje. Furcsán van felöltözve. Ugyan, tudom, hogy nem a ruha teszi az embert. Szóval a dagadtúr kezdi, jó? Én nem vagyok dagat, kérem. Jól van, good. Először tehát a dagadtúr. Nem megmondtam, hogy... Öregem, tudja, hogy óriási ez a harcmodor. Még soha nem láttam ilyet azelőtt. Az egyik utazásom során tanultam. Hosszú utat tettem meg, nagyon-nagyon messze. Meg akarja próbálni, já? Ja, igen, pardon. Nagyon egyszerű. Az ellenfél erejét kell kihasználnia, hogy legyőzze. Minél erősebb az ellenfele, annál jobban megy.
Nagyon egyszerű, nagyon egyszerű. Könnyű azt mondani annak, aki ilyen erős. Nem, biztosíthatom róla. Mindjárt ki is próbálhatja. Megfogja a kezemet, a lábát jól a hasamnak támasztja, és megpróbál hátra rántani. Já, gut, ez az, még erősebben, ez az, já, sehr gut. Ganz gut, látom, megértette, erősebben, gyorsabban, já, tökéletes, kitűnő, já, sőt, já, hagyja abba. Valóban jó volt, úgy találja? Sehr gut, talán egy kicsit erőtlenül csinálja még, nein? Gut, most, hogy sikerült leteríteni a földre, kihasználja, hogy egy kissé elszédültem, és rögtön rám veti magát, já? Dany, így gondoltam. Gut, schön, most megragadja a kezemet, így né. Und húzza, ahogy csak bírja. Most kössön rá egy csomót. Ganz gut. Most a másik kezem következik. Ja, nagyszerű. Und most pedig vajon mit fogunk csinálni? A lábak jönnek. Jobb láb, wunderbar. A bal láb, fantasztis. És most íme, uraim, láthatják, hogy meg sem tudom moccanni. Tehát önök, szóval önök, uraim, győztek. Sikeresen hajtották végre az első próbákat. Nem rossz, de ez semmit sem bizonyít. Róma azért még korán sincs csak allok kezében. Ezeket csak bemelegítésnek szántam. De most a Gyönyörök szigetének papnőivel kell majd nekik szembeszállniuk. Nem is tudtam, hogy van itt egy tó. Igen, van, és át is kell menniük rajta. Ezt írja elő a következő próba. Én a túloldalon fogok várakozni, de szerintem teljesen elképzelhetetlen, hogy ez sikerüljön. Ott van egy csónak szolgálatokra. Azt hiszem, kimondottan kellemes ez a feladat. Mindjárt ott is vagyunk a túloldalon. Azért legyünk csak óvatosak, soha nem lehet tudni. Ugyan, a tó nyugodt, a csónakban nem folyik be a víz, és... szebben énekelnek, mint Assurance Turix. Legyetek nálunk üdvözölve a Gyönyörök szigetén. Már vártunk benneteket. Kövessetek! Nagyon szép itt önöknél, de kicsodák kegyedék, asszonyom. Itt fontos az, hogy kik vagyunk, te szép harcos. Inkább add át magad a gyönyörnek. Kövessetek! Végigvezetünk benneteket a birodalmunkon.
Most már ismeritek azt a szigetet, ahonnan soha többé nem fogtok elvágyódni. Minden kívánságotok az idők végezetéig mostantól parancs lesz számunkra. Mondd, mit kívánsz tőlem, te szép szálharcos? Enni. Enni? Hát, ha egyszer éhes vagyok. Csoda, hogy a szabadban ennyi ugrálás után megéheztem. Itt lehetsz a Gyönyörök szigetén, a főpapnő megkérdezi tőled, hogy mi a leghőbb vágyad, te pedig azt feleled, hogy enni. Természetesen. Nekem a legnagyobb gyönyör az evés, és tudomásom szerint a Gyönyörök szigetén vagyunk, Legyen nem? óhajod szerint. Szolgálhatunk egy kis nektárral és ambróziával. Mivel? Nektárral és Na nem, azt már nem. Én nem kérek ezekből az undormányokból. Vaddisznósültet akarok. Én a vaddisznót szeretem és punktum. A nektárt és ambróziát undormánynak nevezed, de hiszen ezek az istenek kedvenc eledelei, végül is istenek lennétek, vagy mi a szösz? Lehet, hogy istenek vagyunk, de mi akkor is vaddisznót eszünk. De hát egy szál vaddisznó sincs a szigetünkön. Szóval itt nincsenek vaddisznók, és még azt akarják, hogy én örökre ezen a szigeten maradjak. Teljesen elment az eszünk. Mondd csak, Dagikám, azt képzeled, hogy főzőcskézni fogok a kedvedért? És persze mindjárt mosogatni is. Takarítani? Kötögetni. Gyerünk, hord el magad! De még mennyire, hogy elmegyek innen, Tutatiszra. Nincs egy darab vaddisznó sem, és még ezt merik Gyönyörök szigetének nevezni. Mire vársz már, Asterix? Ez itt egy osztályon aluli kocsma. Hagyd őt elmenni. Olyan gyönyörökkel fogunk megismertetni, amelyek méltóak az Olimposzhoz. Te gyönyörű harcos. Asterix! Most odabent kell tovább folytatniuk. Mit kell csinálnunk ebben az időben? El kell viselniük Iris elviselhetetlen tekintetét, aki egyébként egyiptomi varázsló. Osirisra és Ápiszra, nézz a szemembe. Jól nézz a szemembe. Te most egy macska vagy. Osirisra és Ápiszra. Egy macska, ez az. Osirisra és Ápiszra. Hiszem, ez egy helyes kis kalandúr. Na, sitsz innen, cicuskám. Kérem a következőt. Osirisra és Ápiszra, nézz jól a szemembe. Te most egy madárka lettél. Igen, egy kis madár. Osirisra és Ápiszra, egy madár. Láttad? Mi az, hogy esni fog, alacsonyan repül? Kérem a következőt. Miről van szó? Igen, már vártam önöket. Kettőjük közül ki fogja alávetni magát ennek a kis próbának? Tudják, annyira zsúfolt az előzési naptáron. Én szeretném. Kitűnő. Ott foglaljon helyet, legyen szíves. Jó. Na. Készen van? Na. Akkor kezdem. Osirisra és Ápiszra jól néz a szemembe. Hogy csinálja az, hogy világít a szeme? Csöndet kérek. Koncentráljon! Osirisra és Ápiszra nézz a szemembe. Jól nézz a szemembe. Osirisra és Ápiszra, te mostantól egy... Mi is vagy tulajdonképpen? Ja, igen. Egy vaddisznó. Ugye ti gallok nagyon szeretitek a vaddisznót. Kezdjük előről. Osirisra és Ápiszra nézz jól a szemembe. Te mostantól egy vaddisznó vagy. Igen, egy vaddisznó. Csak egyszerre tudja meggyújtani a kettőt? Csöndet! Most koncentrálnunk kell. Hol is tartottam? Ja, igen, a vaddisznónál.
Te egy vaddisznó vagy, egy vaddisznó. Hallod, mit mondok? Egy vaddisznó. Éjszaka biztos lehet olvasni vele az ágyban. Elég, kezdjük újból! Te egy vaddisznó vagy Azopiszra és Osirisra, Pazorisra és Ropazisra, Rozapavazisra és Pazapupu, ó, a fenébe is, bánom is én még, hogy kire. Ismételt szépen utánom. Én egy vaddisznó vagyok, én egy vaddisznó vagyok. Egy vaddisznó vagy, te egy vaddisznó vagy. Én egy vaddisznó vagyok. Egy vaddisznó. Egy vaddisznó. Egészen megijesztem ez alatt a vaddisznó história alatt. Annál is inkább, mert már délmúlt 10 perccel. Akkor ez most éppen kapóra jön. A következő próba az lesz, hogy minden fogást meg kell enniük, amelyet Manöken Pix készített az önök számára. A titánok főszakácsa. Eddig még egyetlen halandó sem tudta végigenni a lakomáit. Önöknek tehát az utolsó morzsáig mindent el kell pusztítaniuk. Jó étvágyat! Ó, végre egy érdekes próba következik. Ugye átengeded nekem? Én megelégszem a morzsákkal is. Fáradj be, már vártalak. Hé, hová mész? Foglalj helyet. Azt hiszem, azonnal el is kezdhetjük a lakomát. Ez micsoda? Ezt a finomságot én magam agyaltam ki. Majdnem olyan, mint az alma. Csak ez a földben növekszik. Még nem találtam neki megfelelő nevet. A libák! Nagyon finomak, mivel jó kövérek. Itt hozom a birkanyájat. Ettől farkaséhes lesz az ember. Íme az óriások omlettje. 8 tucat tojásból készült. A halak elvonulása, hogy végre pihenni is tudjál egy kicsit. A marhahús, majd meglátod, elolvad a szádban. A tehénhús, lehet, hogy kissé ízetlen, de annál porhanyósabb. A borjúhús, miért válasszuk el a szülőktől a gyerekeket? Nem szabad ilyet csinálni, igazam van. Meghoztam a kaviárhegységet, de figyelmeztetlek, ez nagy szemű természetesen. És itt van a pirítóska, ami még hozzájár. A 2 pupu tevepapi, ez biztosan ízleni fog. Jól megtömtem finom kis töltelékekkel. És mielőtt rátérnénk a következő fogásra, kóstold meg az elefántot olivabogyóval! Mindent megevett? Mindent! Egyetlen morzsa sem maradt a konyhában, érted ezt a csapást? Kénytelen vagyok bezárni a boltot! Nem láttad valahol erre a főszakácsot? Képzeld, az előételek után csak úgy faképnél hagyott. Mi ez a bolondok háza? Hát te meg mit csinálsz ott fenn ebben a nevetséges maskarában, Bélinuszra? Ez egyáltalán nem nevetséges. Elvégre mégiscsak fel kell készülnöm, hogy én leszek Róma ura. Ó, még hogy ő lesz Róma ura, hallottatok már ilyet? Hát persze. Ha a kicsik sikeresen hajtanak végre minden próbát, akkor mi csatlakozunk hozzájuk Rómában. Szóval Rómában. Azt hiszed, hogy Róma valaha is a gallok uralma alá kerül? Nagyon vigyázz, ne igyál előre a medve bőrére. Te azt hiszed? Igen, most menjetek mindannyian haza. Igen, mindenki vonuljon el. Hagyjatok minket magunkra. Te azt hiszed, hogy nem fogjuk megnyerni? Cézár hatalmas úr,
még az alvilág erőivel is képes volt szövetkezni. Csak az istenek tudják egyedül, hogy milyen rettenetes akadályokat kell még leküzdenie Asterixnek és Obelixnek. Most pedig be kell hatolniuk a szörny barlangjába. A szörny barlangjába? És mondd, milyen ez a szörny? Azt én nem tudom, innen még soha senki nem jött ki élve. Nagyon örültem a szerencsének. Na, megyünk, Obelix? Miért ne? Ez érdekesnek ígérkezik. Hányan vannak? Ketten. Vigyázz! Hasalj le! Mondd, Asterix. Igen, tudom, esni fog, mert a denevérek alacsonyan röpülnek. Nem tesz semmit. Nézd csak körül, itt védve vagyunk az eső ellen. Tizenöt mind. Bocsásson meg, uram, a szörnyhöz jó felé megyünk. Hé, azért legalább felelhetne, ha kérdezik. Az emberek manapság egyáltalán nem udvariasak. Valóságos szörnyetegek. Ha azon mesterkednek, hogy megijesszenek, nem fog sikerülni, mivel mi, ahogy az közismert, csak egyetlen egy dologtól félünk. Attól, hogy az ég a fejükre Vigyázz, esik, vigyázz! Ó! Hát ez meg mi a csuda volt? Fogalmam sincs, de kezd elegem lenni ebből az egészből. Már jó ideje itt bolyongunk. Különben is szeretném tudni, hány óra lehet. Dél múlt 12 perccel. Nehogy azt mondd nekem, hogy már megint éhes vagy, mert... Ha szabad tudnom, miért ne lehetnék éhes? 12 után én mindig éhes vagyok, és még a vasszöget is megenném. Hallod? Még a vasszöget is. Nem hallom. Maradj már csöndbe! Figyelj csak! A szörny! Bocsássák meg a kíváncsiságomat, de a szörny mégis milyen volt? Mondhatom egészen finom. Jó. Pincér, egy unikumot. Egy unikum rendel. Ha? Tudták, Tiszra, ezek az emberek elég különösek.
Mindannyian abból a házból jönnek ki, ahol mindenki megőrül. Mindenki megőrült. Igen. Egyébként önöknek is be kell oda menniük, ez a soron következő feladat. És mit kell nekünk ebben a bolondok házában csinálnunk? Hát az nagyon egyszerű. Meg kell szerezniük egy igazolványt, amelyen eljuthatnak a következő próba színhelyére. Szóval csak egy egyszerű hivatali formaságról van szó. Pontosan. Egyszerű hivatali formaságról van szó. Az A38-as igazolványt kell kérniük. Akkor hát, indulásra Beri. Mit akarnak? Az A38-as igazolványra van szükségünk. Nyilvántartásba venni egy gályát, rossz helyre irányították magukat. A tengerparti őrséghez kell fordulniuk. Micsoda? Nem, mi nem egy gályát akarunk nyilvántartásba vetetni. Mi az A38-as igazolványt akarjuk. A kikötő az alsóvárosban van, a tengerparton. De nekünk semmi szükségünk a kikötőre. Mi az A38-as igazolványért jöttünk. Mi? Az A38-as igazolványért. Maga csak ne ordítozzon, és micsoda viselkedés ez? Mit képzelnek, hol vannak? Jupiterre. Forduljanak az egyes ablakhoz, baloldali folyosó utolsó ajtó jobbra. Nézze meg az ember. Utolsó ajtó jobbra. Utolsó ajtó jobbra. Hát jobb oldalt egy szál ajtó sincs. Biztosan tévedett. Próbáljuk meg ezt az ajtót itt szemben. Ki engedte meg maguknak, hogy belépjenek az irodámba? Mi az egyes számú ablakot keressük. Nézzék meg a térképen a 6. emeleten, és csukják be az ajtót! Micsoda arcátlanság! Folytassuk, kisasszony! Jaj, magasak ezek az emeletek. Folytassuk! Ja. Ív. Fenét ív, 4. Mi a 6-ra megyünk. Na végre, itt van a rajz. Hát én bizony nem tudok kiigazodni ezen. Dehogy nem, várj csak. Az egyes számú ablak a földszinten van, a jobboldali folyosón a bejáratnál. Milyen ügyben? Az A38-as igazolványra lenne szükségünk. Rosszul tájékoztatták. A 2-es számú ablakhoz kell fordulniuk. Ehhez? A szomszédban? Nem, ez itt a 8-as számú ablak. Nem tudom, hova helyezték a 2-es ablakot, kérdezzék meg a hivatalsegédet. Igen, de... Hol a 2-es számú ablak? Már 1000-szer megmondtam, a kikötő a tengerparton van. De én nem a kikötőt kérdeztem, nekem a... Nyugalom, nyugalom! Ha nem vennék észre, itt munka folyik. Mit akarnak ezek az emberek, barátom? Hát én megmondom őszintén, nem is tudom, prefektus úr, teljesen érthetetlen dolgokat hebegnek. Mi a hányas ablakot is keressük? Ja igen, a 2-es! 2-es számú ablak, lássuk csak. Utoljára hova is helyeztük azt? Amikor mostanában találkoztam vele, a 3. emeleten volt. B folyosó 6-os ajtó engedelmével, prefektus úr. Már meg is kapták a felvilágosítást, uraim. Látják, hogy semmi okuk nem volt az idegeskedésre. Na végre, alakul. Kezdek kételkedni benne. Goldolder, egy föníciai kereskedőtől vásárolt szövetet. Újra akarja tapétáztatni a sírkamráját? Hát elég fura ötlet. Tudod milyen? Bármit megtesz, hogy elképessze az embereket. Úgy képzeld el, hogy még egy rabszolgát sem tud megfizetni. Kérem, kisasszony. Eladta az ibériaiát azzal az ürüggyel, hogy jobban szereti maga vezetni a háztartását, de én tudom, hogy a férje anyagi helyzete Kisasszony. az nem látja, hogy el vagyok foglalva.
Hol is tartottam? A férje anyagi helyzete. Ja, igen, ez a szegény Claudius. Tudod, hogy volt egy viaduktépítő vállalkozása? Fogockodj meg, drágám. Kisasszonyom! Jupiterre, hogy egyesek mennyit tudnak kellemetlenkedni? Mit akar? A 38-as igazolvány. Van kék nyomtatványom? Kék nyomtatványom nincs. Akkor hogy akarja megkapni az igazolványát? És hol találok ilyen kék nyomtatványt? Egyes ablak. Honnan jövök? Egy szóval, drágám, a viaduktja a legelső szélroham után. Krak! Összeomlott. Csak romok maradtak belőle. Képzelheted, milyen jól beleillik a tájképbe? Elment ebédelni, de ha sürgős, fordulhatnak a 35-ös ablakhoz. Kérdezzék meg a hivatalsegédet. Elegem van ebből az átkozott kikötőből. Erre a nyomtatványra fogják megkapni a rózsaszín nyomtatványt. Ezt is ki kell tölteniük, hogy megszerezhessék az A38-as igazolványt. 12-es ablak, második emelet, B lépcsőház, J folyosó. A sárga nyomtatványt a 7-es ablaknál kapják, 5. emelet, K lépcsőház, V folyosó. K, V. A sárga nyomtatványt a 7-es ablaknál kapják, 5. emelet, K lépcsőház, V folyosó. A sárga nyomtatványt a 7-es ablaknál Elég, jaj! Hoppá! Nyugalom, Obelix! Nyugodj meg! Gyerünk, szedd össze magad! Innen nem fogunk épésszel kikerülni, Asterix. Itt még a varázserejű csodaszer sem tud segíteni rajtunk. Meg fogunk bolondulni, és Cézár rabszolgái leszünk. Soha az életben! Igaz, hogy itt a csodaszernek semmi hasznát nem tudjuk venni, de rájöttem valamire. A saját fegyvereikkel fogunk harcolni ellenük, majd meglátod. Ugye jó helyen járunk az A39-es igazolványért. 38-at akart mondani. A 38-as igazolványért nem. Jól hallotta, az A39-es igazolványról van szó, mint ahogy az le van fektetve a B65-ös új körlevélben. Azt mondja, a B65-ös új körlevélben? Várjon, mond, te ismered a B65-ös körlevelet? Várj csak, ugye B65-ös körlevelet Az A39-es igazolványra vonatkozót. Még soha nem hallottam róla. Tudod mit? Kérjünk felvilágosítást a jövőben betartandó rendelkezések ellenőrétől. C lépcsőház, 5. folyosó. Nem, rosszul tudod. Most a második emeleten vannak. H lépcsőház, M folyosó. Akkor megyünk? Menjünk. A B65-ös körlevél az A39-es igazolványra vonatkozó. Bizonyára az új körlevelek hivatala felejtett el minket tájékoztatni. 2-es lépcsőház, U folyosó. Gyerünk! Hogyan egy új körlevél, és engem nem értesítettek? Menjünk a nem továbbított ügyek főellenőréhez. És ő hol van? Megkérdezzük a hivatalsegédet. Folytassa nélkülem, kisasszony. Nyugalom, kartársak! Kérem, csillapodjanak! Szedjék össze magukat! Uram! El vagyok foglalva, nem látja? Mit akarnak már megint? Az A38-as igazolványt! Tessék! És most távozzanak! Ha nem vették volna észre, itt munka folyik!
Cézár után! Igen, Cézár, sikerrel hajtották végre még ezt a próbatételt is. Maga Herkules sem lett volna képes erre. Igen, el kell ismernem, hogy valóban rendkívüliek, de még nincsenek itt Rómában. És még tartogatok számukra néhány gyalázságot. Erigy, egészen nyugodt lehetsz. Merkurra mondom, nem megy az olyan egyszerűen, hogy egy kis galkócerály a római birodalom fővárosa legyen. Nyugodtan folytathatjuk a próbát. Hát, én azt hiszem, ó Cézár, hogy a próbának a mai napra már vége. Lássuk csak, most mi is következik. Ja, igen, át kell menniük ezen a szakadékon annak a láthatatlan kötélnek a segítségével, amit nem látnak ott lent. Ezen a kötélen kell átkelnünk. De hát miért nem mehetünk át odalent? Van ugyanott egy kis folyócska, de az nyugodtnak látszik. Igen, csak az a baj, hogy ez a kis folyócska krokodilusokkal van tele. Méghozzá szent krokodilusokról van szó, akiket Cézár az egyiptomi államfőtől kapott ajándékba. Kleopátra királynőtől. Ezek vérbeli vadállatok rendkívül veszélyesek. Ó, utálom a krokodilusokat. Már kóstoltam őket, és mondhatom, eléggé rágós a húsuk. Na gyere, vágjunk neki, Asterix. Sajnos nincs mit tenni. Azt hiszem, mennünk kell. Jössz? Menj csak előre! Rögtön én is ott vagyok. Indulás! A soron következő feladatuk megmászni ezt a hegyet. A legtetején találkozni fognak a hegycsúcsok tiszteletreméltó öregével. Na végre egy kis változatosság a szakadék után. És mi dolgunk lesz ezzel a tiszteletreméltó aggastyánnal? A hegycsúcsok tiszteletreméltó öreg ura egy rejtvényt fog feladni önöknek. Igyekezzenek hibátlanul válaszolni, mert ha tévednének, annak végzetes következményei lesznek. Mármint ugye önökre nézve természetesen. Azért éppenséggel lejöhetne, hogy feladja nekünk a rejtményt ez a jó ember. Eredj már, elég ilyen lusta! Útra fel!
Egész biztosan csodálatos kilátás nyílik odafentről. Képzeld, úgy néz ki, hogy elfogyott a hegy. Persze, ha már ez azt jelenti, fölértünk a csúcsra. A tiszteletre méltónak itt kell lenni valahol, nem messze. Öreg apó, ugye te vagy a hegycsúcsok tiszteletre méltó örege? Igen, én vagyok a hegycsúcsok tiszteletre méltó örege. És ti boldogtalan halandók, ti a rejtvény dolgában kerestetek fel. Szerencsére nem tévesztettük el a hegyet. Gyorsan add fel a rejtvényedet, tiszteletre méltó apóka, mert itt nincs valami túl meleg Tutatiszra. Egy pillanat. Tudjátok-e ti esztelenek? Hogyha nem adjátok meg nekem a helyes választ, abban a pillanatban letaszítanak az istenek benneteket a pokol legmélyebb bugyraiba. Miután egész idáig felkapaszkodtunk, azt már nem. Mit képzel, nekünk még nagyon sok elintézni valóban. Mondja már azt a rejtvényt. Legyen, szegény bolondok. Kövessetek. Belejött a fájás a derekamba. El kéne menni egy kicsit üdülni a tengerpartra. Biztosan jót tenne. Ó, ti elbizakodott halandók. Közületek az egyiknek bekötött szemmel meg kell mondania nekem. De még mindig nem késő visszalépnetek. Gyerünk, add már fel a rejtvényedet, ne! Közületek az egyiknek meg kell mondania nekem, melyik sorban vannak azok a lepedők, amelyeket Olimposz mosószerrel mostak ki, az istenek mosószerével. Na most aztán... Ebben! Sokkal lágyabbak, bársonyosabbak. Igen, pontosan eltalálta, ezek itt sokkal lágyabbak, bársonyosabbak, fehérebbek. Ó, az istenek mindig Olimposz mosószerrel mosnak, amelyettől a fehéremű fehérebb lesz, a kezük pedig bársonyosabb. Ó, istenek! Hallottátok? Ha-ha! Ezek a halandók helyesen válaszoltak. Hallottátok? Hallottátok? Igen, jól van, mindent hallottunk. Félelmetes ez a két kis figura. Teljes mértékben igazuk van. Az Olimposz sokkal lágyabbá teszi a fehér neműt. És a kezünk, hölgyeim, állatian puha marad. Mi is hallottuk. Ó, te eldurvult katona. Csönd legyen! Szavamra! De hát akkor, ó, dicső Jupiter, ezeknek a galloknak, akik minden próbát végrehajtanak, valóban közöttünk a helyük? Már így is éppen eléggé szűken vagyunk. Elég legyen! Miközén nem lehet csak úgy besétálni, mint egy utolsó kocsmába. És hogy őszintén bevalljam nektek, már kezdenek nagyon az idegeimre lenni. Az idegeimre menni! Róma ott van nem messze, a látóhatáron túl. De mielőtt beléphetnének a városba, az éjszakát ezen a fensíkon kell tölteniük. Ezen a kopár vidéken kell éjszakáznunk. Hát, ez se baj. Éppen kapóra jön. Hullafáradt vagyok a sok melótól, és rettenetesen álmos. De figyelmeztetnem kell önöket, hogy mindenki, aki eddig ezen a fensíkon merészette tölteni az éjszakát, szörnyet halt félelmében. Egyébként a neve is találó, a halottak fensíkjának hívják. Hát akkor jó éjszakát, ha egyáltalán merhetek ilyet kívánni. Mit gondolsz, mi fog történni ezen a fensíkon? Fogalmam sincs, de fütyülök rá. Holnap jó formában kell lennünk Rómában, amikor szembenézünk az utolsó próbánkkal. Azt javaslom, tegyük el magunkat holnapra. Semmi értelme messzebb menni. Itt kényelmesen leszünk. Azt hiszed? Igen. Jó éjszakát, Obelix. Jó ét, Asterix.
Ó, de rég dolog, rómaiak, ó, méghozzá egyes egyedül az enyémek. Ne csapjatok ekkora lármát a végén, még felébresztitek Asterixet. Ne fárazd magad, te szegény halandó. Mi kísértetek vagyunk. Szellemek, akik itt kísértünk ezen az átkozott harcmezőn, ahol lemészároltak bennünket az emberek őrültsége miatt. Úgy bosszuljuk meg magunkat, hogy halálra rémisztjük azokat, akik éjnek idején háborgatni merészelik ennek a kihalt harcmezőnek a nyugalmát. Hé, a fantomba is! Abba hagyja végre ezt a karatyolást! Mi ez a nagy lármázás? Ó, ne légy dühös, Asterix. Ezek csak kísértetek, akiket őrült emberek lemészároltak, amikor éppen visszatérőben voltak, nem tudom honnan is. Nem, ez nem egészen így van. Szóval valójában mi kísértetek vagyunk, akik a... Egy cseppet sem érdekel ez a sok szatyvaság! Tudja maga hány óra van? Kérem, hallgasson meg. Most maga fog meghallgatni engem. Versenyt futottunk, gerejt hajítottunk. Verekedtünk papnőkkel, varázslókkal, szakácsokkal, szörnyekkel, aktakukaszokkal, krokodilokkal. Agyalágyultakkal harcoltunk, de egy szemet sem aludtunk. Ha mindenáron kísérteni akar, jöjjön vissza holnap, gyere, menjünk innen! Én igazán sajnálom. Bocsásson meg nekünk, te... Obelix, gyere már! Tehát hallgasson meg végre, mi kísértetek vagyunk. Csönd legyen! Ébresztő! Várlak benneteket! Na hát, hová kerültünk? Rómában vagytok, Julius Cézár palotája előtt, aki vár benneteket. Áj, itt vagy olyan dolgok történnek, amiket nem tudok felfogni, vagy állati gyorsan építkeznek ezek a fránya rómaiak. Ugyan, nincs semmi jelentősége. Gyerünk, de katona, vezess minket a gazdádhoz! Tehát megérkeztetek Rómába, gallok. Amint látod, Julius? Caius Pupus beszámolt nekem az utazásotokról. Igen, ó Cézár, minden feladatot teljesítettek, leküzdöttek minden akadályt, sikeresen hajtottak végre minden próbát. Tagadhatatlan, gallok, az istenek kegyesek voltak hozzátok. De a sikersorozat ezzel véget is ért. Mivel elképzelhetetlen, hogy ti váljatok Róma uraivá, a cirkusz lesz az utolsó próbátok. Lemészároltatlak benneteket, a falutok összes lakójával együtt! Meg is érkeztünk, gyerekek! Ez Róma. Ez lenne Róma. Nem ilyennek képzeltem. Azt hiszem, eljött az ideje, hogy énekeljek nektek valamit. Ó! Kanonix, ne bámészkodj! Abbe Cézár! A gallok kérnek kihallgatást tőle. Nézzétek, itt vannak az én drága kicsikém! De drágák, mindnyájan eljöttek! Ide fix! Gallok! Egy kis csöndet! Mit képzeltek? Hol vagytok? Csöndet! Azt mondtam, csönd legyen! Csönd! És mit akartak tőletek azok a papnők?
Elpusztítatlak benneteket mind, és a dicsőségemet többé semmi, értitek? Semmi nem fogja beárnyékolni! Elvelük! Lássuk csak, vajon melyik illik ebbe az árba. Ez itt a retiárius, oké? Ez a kis aranyos a mirmillóké. Ez meg ez pedig a kövér Fulvia szobáját nyitja. Tehát mit keres ezek között? Ez az oroszlán ketreceké. Hé, kiskomám, ez bízd csak rám, én szívesen segítek neked. Voltatok már Kortubában? Van egy olyan finom kis boruk, aminek olyan az aromája, mint Bacchus nektáráé lehet. Tutatis bársonytérdnadrágban. Ha, merhetem így kifejezni magam. Cézár megérkezett. Hogy itt mi van emberben? Gyertek, gyerekek, kész a papi. Tudja, ez a varázserejű csodaszer, de nekem nincs jogom inni belőle. Kérjük, hogy a fürdő előtt parkoló pajzsos fogat tulajdonosa fáradjon sürgősen a cirkusz bejáratához. Mi a helyzet? Követted az utasításaimat? Igen, ó Cézár. Kezdetképpen ezeknek a szerencsétlen galloknak a legvadabb gladiátorainkkal kell szembenézniük. Ezután a túlélőkre, ha egyáltalán lesz ilyen, ráúszítjuk a vadállatokat. Van raktáron oroszlánunk, tigrisünk, párdocunk, medvénk, sőt, még elefántunk is. A közönség elégedett lesz. Jól van, kitűnő. Engedjék be a gladiátorokat. Készülhettek, gyermekeim. Azt hiszem, hamarosan mi következő. Rendben. Akkor hát én megyek elő. Ti pedig mindannyian mögöttem jöttök. De szép rendben. Legyetek szívesek. Odaben rengeteg ember néz majd titeket. Tehát több És miért pont te akarsz belépni elsőnek? Azért, mert én vagyok a vezér. Azért megyek én elől. Ez igaz, de a munkát teljes egészében mi végeztük el. Így van, azt több. Hagyd egy kicsit szórakozni a többieket is. Igaza van, mindig ugyanazok mulatnak. Én vagyok a falu korrel. Nekem kell elsőnek. Kire mondtad, hogy engedjetek el? Nézze meg az ember, mi strapáljuk magunkat, és ezek az idióták. Hogy az idióta? Te dagadék! Ó, Asterix, azt mondta rám, hogy dagadék. Eresszék be a gallokat! Engedjétek át őket nekem! Hagyjatok belőlük nekem is! Nem uram, ebből nem eszel! Akarsz egy jó nagyot a képedre? Csak azt próbáld meg! Feszélyezve érezném magam. Na gyerünk, próbáld meg, mi lesz, meddig várjak? Hogy a fene egyen meg! Nekem passzoljátok! Passzoljatok nekem is egyet! Hello! Győztem! Ezt hogy kell játszani? Ide hozzá! Nekem passzoljátok!
szegény kis ujjacska! Úgy kell neked, úgy kellett. Most megkaptad a magadét, megérdemelted. Tényleg? Na ezt kapd el! Küldjétek csak őket! Burgom, ki az, aki hozzávágta ezt a fincsi tortát? Na ki volt, az bátran jelentkezzen! Mondjátok meg gyorsan, gyerekek! Adok neki egy finti puszit! Még soha nem ettem ilyen jupiteri falatot! A vadállatokat! Engedjék be a vadállatokat! Megölték a cirkuszt, az emberek nem ennek. A gyerekek boldogok, tönkretették a cirkuszomat. Abba hagyni! Abba hagyni! Gallok! Győzelmet arattatok minden próbában. Sikerrel végrehajtottátok a 12 feladatot, melyet előírtam nektek. Ez szerint istenek vagytok. És az istenek ellen nem lehet harcolni. Mostantól a rabszolgáitok vagyunk. A magam jövőjét és dicsőséges Rómám sorsát a kezetekbe helyezem. A gallok nagylelkűségének köszönhetően Julius Cézár visszavonulhatott egy nyugodt villácskába, hogy ott békés napokat töltsön, távol minden gondtól és a hatalom veszélyeitől. Julius! Asztalhoz! Kész az ebéd! Ó, Kleopátra! Te igazán rendkívüli szakácsnő vagy. Ami a derék Caius Pupust illeti, ő maga választhatta ki becsületes és hűséges szolgálatai jutalmát. És végezetül Galliában bátor hőseink egy kis lakomával ünneplik meg győzelmüket a csillagos ég alatt. Igaz, hogy mi lettünk a római birodalom urai? Ó, hát miért is ne? Elvégre ez csak egy rajzfilm. Itt minden megtörténhet. Itt minden megtörténhet? Magyar hangok. Szombati Gyula, Benkóci Zoltán, Harkányi Endre, Vajda László, Kaszás Attila, Szacsvai László, Gruber Hugó, Kacser Józsa, Revicki Gábor, Földesi Margit, Láng József, Huszár László, Hegyi Péter, Kenderesi Tibor, Füzesi Ottó, Magda Gabi, Erdélyi Mari, Cigány Judit, Peckai Endre és Végvári Tamás. Magyar szöveg Per Klára, hangmérnök Hargitai János, rendezőasszisztens Szalai Éva, vágó Kozma Mari, gyártásvezető Ozorai Katalin, szinkronrendező Várai Ibolya. A szinkron a Magyar Szinkron és Videóvállalat műtermeiben készült. Forgalomba hozza a Mokép.